Bazsai tanárbácsi megmentette Kilitit. Talán 62 nyarán történt. Unokahúgommal, Mártával, mint már oly sokszor, márványmamáiknál a Pitar végében lévő mázsán ültünk, és az 1848-49-es évi szabadságharcról szóló gyönyörű könyveket nézegettük. Nagybecsben voltak a könyvek, mert számunkra a világ legcsodálatosabb időszakát tartalmazták, és nagyapánk, Márvány József, ezeket az írott csodákat nem kisebb embertől kapta ajándékba valamikor a 30-as években, mint szigeti mestertanítótól jó munkájáért. Nagyapám a mester úrnál szolgált. Nézegettük, olvasgattuk, lapozgattuk, eseményről eseményre haladva, és észre sem vettük, hogy alapos ismerői lettünk legszentebb korszakunknak. Ezen a napon csak a Jóisten a megmondhatója, hogy éppen merre, melyik csatánál, eseménynél tarthatunk, amikor valaki beköszönt az udvarban tőlünk nem messze tevékenykedő nagyapánknak. Jó napot, József! Jó napot, tanár úr, volt a válasz. A tanár úr megállt a kapuban, nagyapám elébe sietett, előtte a kis ajtót kinyitva, ellentmondás nem tűrő hangon betessékelte az udvarba. Fáradjon bejebb, invitálta a jövevényt. Még jobban fáradjak. Ennél jobban már nem lehet. Ságvárról jövök, gyalog. Megnéztem a betyárbarlangot, hogy megvan-e még a bejárat. Szeretném kivinni a 7-eseket, hadd pillancsanak vissza, vagy 100 évet a történelemben. Én Kiliti gyerek lévén ismertem a nagyapámékhoz betérő embert, aki nem volt más, mint Bazsai Lajos történelemtanár, akiről sok jót hallottam. Ő engem nem ismert, mert alsó tagozatos voltam, a 4. osztályba jártam, ő pedig történelemtanár lévén a felsősöket tanította. Hamar székek és egy kis asztal került a Szent Iványi almafa árnyékába, rá üveg borral, amit az öreg földműves és a tanár jóízűen fogyaszgatott. A tanárbácsi figyelmét nem kerülte el a két könyvet nézegető gyerek. Odalépett hozzánk és belelapozott a Pitar betonjára tett kötetek egyikébe. Tudjátok, mekkora érték van előttetek? Ezekben a könyvekben hitelesen írták le a szabadságharc történetét. És melyik részt tetszik a legjobban, kérdezte, és én azonnal rávágtam, hogy ami Bemapóról és Gábor Áronról szól. Akkor valószínűleg tüzér leszel a katonaságnál. A tanár úr is tüzér volt a háborúban, tette hozzá nagyapám. Az voltam, József, de arra kérem az Istent, hogy soha többé ne legyen háború. Nagyon megszenvedtük azt a keserves néhány évet. Nagyapám megkérte tanárbácsit, mesélje el, hogy is volt, amikor tartalékos tüzérfőhadnagyként elkergette az oroszokat Kilitiből, ugyanis azt mesélik, hogy ez megtörtént. Ez nem történt meg, felelt a tanár. Hát akkor hogy volt? Valahogyan csak volt. Most elmondom, hogy mi történt, de mi senkit nem kergettünk el. De azt mondják, hogy maga megmentette a falut az oroszoktól. Ez már kicsit közelebb van a valósághoz. Nagy harc volt. Tudja, József, egy csatát megnyerni nem mindig lövésekkel, az ágyuk erejével lehet. Van más módszer is. Milyen módszer? Mondjuk olyan, amikor nem lövünk. Hogyan? Hát nem lőttek. Hát, majdnem úgy volt. És akkor Bazsai Lajos, az én későbbi szeretett történelemtanárom, háborús tartalékos tüzérfőhadnagy elmondta az igazságot arról, hogyan menekült meg a mi Kilitink. A magyar tüzérek az ő parancsnoksága alatt Siófok területén állomásoztak, az oroszok pedig Kilitin. A katolikus templom irányában is felállítottak egy géppuskát. A magyar tüzérek felderítői és bemérői nagyon pontos adatokkal szolgáltak az oroszok harcálláspontjáról. A tüzérek várták a tűzparancsot, amelyet Bazsai főhadnagy nem adott ki, amit helyettesének így magyarázott meg. Ha mi lövünk, néhány orosz állás ugyan megsemmisül, de Kiliti sem menekülhet meg, és mivel az oroszoknak több ágyújuk van, úgy szétlövik Siófokot a templomokkal, iskolákkal, házakkal, emberekkel együtt, hogy a helyén csak pusztaság marad.
De hogy számolunk el a német szövetségesek felé? Hogy hallgatnak az ágyúink. Hát akkor ne hallgassanak. Elfér néhány repeszgránát a csőri oldalban és a bozótban. És így az orosz állásoktól távol csapodtak be lövedékek a hideg völgy hajlatába és a Sió vizébe, a holok nem nagy örömére. Az orosz tüzérek megérthették, hogy miről van szó. Ha a magyar tüzér nem lő rájuk, így nem kell visszalőni sem. Így védte meg Bazsai Lajos Kilitit a katasztrófától. Azt a Kilitit, ahol élt a családja, és az a sok dolgos, becsületes ember, akinek a háború ugyanúgy nem hiányzott, mint ahogy neki sem. A háborúból hazatérve tovább tanította a kiliti gyerekeket a történelemre. Mindig éreztem, hogy a kedves tanítványai között voltam. Nagyon megviselt a halála. Siófokon helyezték öröknyugalomra, sok-sok volt kiliti tanulója kísérte utolsó útjára. A kiliti Esperes úr temette, akárcsak később nagyapámat is. Ez a két jó ember csak a Mennyországba kerülhetett, ahol bizonyára néhányszor átbeszélgetik, hogyan is mentette meg a tanár úr Kilitit. A szabadságharcos könyvek elvesztek a 60-as évek végén. Helyettük sikerült ugyanilyeneket találnom, amelyek itt sorakoznak szobámban a polcon, és amikor néha belelapozok, Bemapóval és Gábor Áronnal együtt megjelenik előttem Bazsai Lajos képe is.